Ezt tudjátok ti, semmit. De izé alapján meg... Na mindegy. Ott De inkább az már örülnél, követ. hogy kiestél, mert megint ilyen döntő lett volna. Az meg kibaszott biciklista. Átváltottam a streamet. Majd mondjátok, hogy ki nyert. Jó. Megmondanám, ha nem lennék egy biciklis. There it is. We're in. Thomas is in. Okay, I gotta turn on my share screen here. Hát most elmondtam már többször is, Ákos. Nem figyeltél, vagy nem hallottad? Excellent. Ez egy event, igen. És ott kell nyomni a play-t amúgy? Well, welcome in Nem. everybody. Amúgy ott biztos süt a nap, én úgy látom. Te azt mondsz, Skyler, itt gírozhoztál. Nem kell is. Nem, de ismerek valakit, aki itt lakik. Vagy itt csak a Sebastian. streamer golyójának kell... Ugye? Ez mint összes olyan streamer, aki szurkolni. elér bármilyen szintet, Igen. hát hogy 8 szint volt, minden Igen. szintért kapott egy tiketet a streamer, és ahány tiketet kapott, annyi versenyen lesz most benne a golyója. És neked hány tiketed van, Conti? 8, megcsináltuk maxosot. Hatalmas golyód van akkor. So we don't really know much about each other, so hopefully we can teach you some things about each other as well as we Kell elküldöm neked. through this. Yeah, this is going to be fun. It's great to meet you, Spoo. Obviously, we spoke a few times this week, but we didn't really get to get into it, you know? Jó van Jó akkor. van. I want to hear your whole journey. How you ended up here today. Skyler nyert. The whole thing. Na, szép volt. Ez szép volt, Skyler. Ugye, már is van az oldalon? Van egy ismerős, aki zsákodon lakik. Zsákát, te hülye. Zsákod. Az ennyi? Kirakik a zsákodon. Köszi, Hol köszi van? a golyózást. Tuti valami hobbit amúgy. Na, szurkolunk együtt Conti golyójának? Persze. Vagy menjünk innen? Miért ne Maradjatok, szurkolnál? hát mi? Nem találom. Talán hol nem van biztos, ez. hogy nem mennék el innen. All right, well, however... Amint, hogy mik voltak a nyeremények. Hozok popont a golyózáshoz. Hú, az van nekem is, de most eszem a fokhagymás bagettemet, ez csodálatos. Én hozok Nem a egy kis tojásleveshez. Kb. Minden versenyen ilyen community nyeremény van, meg ilyen streamer nyeremény. És ugye mind a kettő, tehát hogy igazából, hogyha nyerünk, akkor én is nyerek, meg ti is. They're coming in and playing on, playing on the Captain Hub platform. So, yeah, that's where I'm at now. Van valami flyer, amit tudsz mutatni, hogy mik a nyeremények, vagy valami? Na most mondtam, hogy nem találom már, nincs itt. Jó, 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 jó. And then more recently, I was a streamer for a few years full time on Twitch, partnered, and then I kind of used that to Trade jump into látszol. the games industry. Worked for a couple other companies, and then Nem, ended up marha nem fog working itt for TV, and látszani. it's been amazing Itt sem. since I've been on the team for about Spoo, 4 years. Morfina Spoo az egy ilyen phased out jellegű úriember, szóval így. My later question has something to do with this, but I don't play Stream Raiders. Like I watch everybody else play Stream Raiders, and I'll hop into Miért some games here. csinál? But like I've never dove in, but everything. Ilyen van? Incredible. You guys like crush it in terms of just pumping Hát tudni. excitement and marketing and like just everything. You guys Ilyen crush it. And van. just, getting streamers involved. Ilyen van? The game and Mehetnek is holnap a csoportos játszások főispán uram, mi jobbágyok majd csak Jaj. nevetünk és vigyorgunk, mintha minden rendben lenne. Kenyeret és cirkuszt a népnek, mosolygós fej. Na nyugi, csak vicsi vicc. Köszi a streamet, Conti, kacsintó fej. Köszi szépen. A mi kutyánk Csonti. Kösz. A donétet. Right now, all right, let's right hear it. now. Well, Megy a holnapi ebédbe. I guess my background. Körül $10, az körülbelül Before I got into streaming, hülye it was vagy. like Egy millió forint. Körülbelül hülye vagy. Nem találom, de amúgy a CaptainTV.Marbles lenne fönn alapvetően. blues, rock. Amúgy ez kicsit gáz, nem? Hogy? Hát, hogy így rákeresel egy eventre, és így nincsen egy ilyen... Mert volt eddig, csak hát már ma van. Lehet, hogy áttették máshova. Ezek is egy Google. And then I got into some other management jobs and then got into streaming too. So this whole like past of me kind of managing. Amúgy valószínűleg Twitteren fönn van valahol. In terms of playing music and stuff, and I did theater arts too, all that. Most a Captain TV per Marblesen nézem. Most mondom, hogy ott már nincs. Nem érted, jut be, nincs Breki? Nem értem, az én is megnéztem.
the same moment, and Marbles was 2 months old at the time. Látod, hogy mennyit pofáznak, ezért mondtam, hogy több lesz ez fél óránál. And I absolutely fell in love with it. It was like that game that just drew me in. I was like, I can be interactive, I can grind it out and like climb the leaderboards, and I'm chatting the whole time. Like it was just this thing that took me to the next level. Interactive gaming, basically. Marbles was the thing that launched me into interactive gaming in general. So yeah, I just brought this passion behind Marbles and got so many people involved, basically. Így van, ez nem piramis, ez MLM. Na mindegy, egyesével felrakták a képeket, úgyhogy elmondom. Az első versenyen Streaming Gear plusz Gift Cards for your community. A második versenyen More Streaming Gear és még Gift Cards for your community. A harmadik versenyen még több Streaming Gear és még több Gift Cards for community. A negyediken Paid Trip to TwitchCon HD plusz Gift Cards. Az ötödiken ugyanez, a hatodikon új gaming PC és gift cards, a negyedik már. Ez a hatodik volt, a hetediken $5000 és gift cards, a nyolcadikon pedig $10,000 és gift cards. Pont én nyerünk el. Mi? Az elsőt. De most mi? Ez $10,000 az simán. Jó lehet amúgy. Ezt ugye mennyit jutalmazzák? Hát csak az elsőt. Ha mekkora faszod lenne, hogyha Poe Battle Royale-os Twitch után ezt megnyernéd amúgy. Hát itt már melyiken nyerünk, az bár csoda. Hát ez olyan, mint ez konkrétan lottozás, ami most megy. Csak hát ingyen lottószelvényt kaptunk. Nyilván. Rosszabb, mint a kaparós, mert itt még ezt most nézni is kell ott, hogy lássuk újra. Szia, jó, hello. És még sokáig is tart. A kaparós legalább széttépheted. Hát nem, igazából Ákos ez úgy ment, hogy most bejött az új szezon, megcsináltak egy ilyen, minek hívják ezt, egy ilyen asztali alkalmazás számítóra, és bereklámozták egy csomó streamerrel, meg minden ezt az új szezont a golyszizásban, mert amúgy a Stream Raiders is az övék, meg mit tudom én, vagy azt is ők csinálják. És akkor emiatt most így az összes streamer így elkezdte nyomni, meg csináltak szponzorált izéket, és akkor így gondolom ezzel még jobban fel akarják így tolni, hype-olni az egész Captain TV-t. Was split into 2 races that have equal prizing because there was just so many people involved that we had to do that. So I think the prizes for this one are going to be streaming equipment. So it's a mic and keyboard and headphones and gift cards. Na, most mondjam úgy. We want the streamers to get some cool gear if they win, and then we also want them to have some gift cards to share with their community, because obviously streamers can't do it without their community. That's right. Yeah, is that $250 like total prize? Hát nem késik, hát már megy. That's what that is? Igazából. That's right. Cool. Excellent. And a new car. No, don't quote me on that. That's later. Fiatal. No, you get the car modifier in Marbles or something like that. We'll do that. Yeah, I mean the prize coming in race 8, you could potentially buy a car with it. So you know. All right, I'm gonna get into the race screen here. Na, and my camera isn't there, but I'll figure that out. Annyian vagyunk, hogy abban sem vagyok biztos, hogy ott vagyok. Ott vagyok! Ott. Hol van? Az nem én vagyok? Az valami kontinak néz ki innen. Nem? Az nem látom a számokat. Nem látom a számokat. Okay. We split it in half. Hol látod magad, hogy mutass rá kb? Ott mutattam az egére. Hol? Nem látom az egeret, basszánk. Igen, ott vagy valahol? Nem látlak. Ó, baszd meg! Jó, ott van! Conti! Csak streamer golyók vannak, igen. Alig van egy pár darab amúgy. Meg jó benne vagy az elejébe, hál' Istennek. Hát, ez egy szarpálya. Most én tapasztalhatom meg, hogy milyen, mit tudom én, 1000 golyóval golyszizni, úgyhogy azt se látod, hol vagy. Ahelyett, hogy amúgy pofáznak teljesen felszegesen. Ennyi streamer golyszlizik amúgy. Hát bárki nyomhatta, vágod. Hát oké. Hát egy egynézős streamer, egy 5 nézős streamer is nyomhatta, csak el kell térni egy bizonyos szinten. Megcsinált, egy 5 nézős streamer megcsinált, mit tudom én, 20 versenyt, és akkor meg lett annyi pontja, hogy
egy golyót kapott az első futamra. De hogyha nyomott 1000 versenyt, nem csak mondtam valamit, tehát elég versenyt, akkor az összes futamra bekerül a golyója. Aha. It's not going to work, but you can still try, you know, if you want to. It's just not going to work. So something I want to say about this map though is this is a earlier map that was updated. Ahelyett, hogy a pályáról beszélnek meg a fasságokról, bemutathatták volna az összes golyót, nem? Persze, így végigmenni a rajtrácson, nem, mint a Forma 1-ben. Most közelről rázumolnak, nem is kellett mondani neveket, csak így mutatták volna a golyókat. Nem pedig, mit tudom én, a közepébe belezumolnak, egyszer jó van. I think, you know, in marbles, the funnel is a classic. One of those classic pieces. Vagy csak végig bemutatják a pályát, mint a, mit tudom, a szaúd-arábiai nagy díj, és akkor... So yeah, that was one of the things that really drew me in the funnel. Is I just think one of those. Ez a kanyar elég trükkös, meg ki lehet repülni egész. On that note, shall we do this? It's just going to start right away. There's no countdown since it's simulated. It'll just start. Jó, hát bármelyik kört megnyernénk, az... I have one question before we start. Do it, yeah. I see a lot of people trying to break into the simulation. Persze, a fogadásra csinálnak, mekkora lúzerek ezek, basszus, nem? That's right. Monti, van egy fél üveg viszki a polcom tetején, ha megnyered akármelyiket, én azt lehúzom. Nagyot mondtam. Jó hangzik. Maybe we are trying to break in. Oh, are you saying that? Ez így rázumolni amúgy borzasztó ennyi golyónál. De a neveket fixen ki fogja kapcsolni, mert szét fogja lagoltatni az egész. Amúgy is. 601-en vagyunk. New streaming equipment, $250 plus. Indult a fogadás. Prize. Here we go. Let's go. Lássuk, bazzánk. So yeah, you got all these cinematic things you can do with the game, slow motions. Slow motionbe, bazzánk. Okay. Mondtam, hogy ezt el fogják húzni. Az a baj, hogyha slow motionoznak, és utána kiváltanak belőle, az már megváltoztatja a labdáknak a fizikáját. Oké, egyedül meg is az 1 liter viszkért. Forma 1 időmérő alatt holnap. Szia az, hogyha nyerünk egyet. De miért nem mutatják a neveket, basszánk? Na. Az így rendkívül elbassza az egészet. Hát ennél jobban közöttitek én, nem? Jó, Jogi. Azt meg... Látjátok, hogy nem mint hogyha lehetne látni bármit, de... Geci. És amúgy elég sok szavazat érkezett rá, Conti, az a helyzet, hogy 22% az emberek még úgy gondolja, hogy te fogsz nyerni. Mert hol? Mi? Hol? Hát én tudtam fogadásba, az meg. Hol? Ja, te? Embereknek van Ákos rátett. De mi a tökömet mutattó? Bazzeg, a golyókat mutasd, te csöves! Mármint, bocsánat, jó nyomok, nagyon jó közvetítés. A lot of these. Well, this is one of the oldest tracks, I would say. We lost somebody. Lex Drunken fell off in the back. One ball down. Ha kies, akkor legalább lehet látni. De miért? Annyira rossz kamera szög, basszeg, nem kamerások. Fölülről! Fölülről! Remélhetőleg a csávó a community manager, hagyjad. Tudom. Látjátok? Hát ez elúszott, bazd meg, mint amikor húzzák a lottószámokat, azt a közelében nincs. Itt már 4-et kiúztak, Conti, és eddig 4-ből 0 találatot. De a viszki ott marad a polc. De hogy estem ki, de hát voltam, ott voltam. És még jobban belassítja, bazd meg. Igazából csak lankol. Ja, jobb oldalt ott voltam? Úgy az is lehet. Az jó, ha jobb oldalt ott voltam. Ez jó, hogyha jobb oldalt ott voltam. Szerintem itt, ahogy es. Ja, hogy estünk le, akkor közelebb voltam, persze. Akkor semmit nem számít. Tessék, egy golyó, ez. Ja, az nem golyó. Okay. Azt nem tudom mi. Pernye. Hát ez... Viszont véletlenül én is szavaztam, Conti, úgyhogy majd hozz meg egyszer. Looks like they're running away with it too, with the time. Még beérhet, Jogi. Dankol egyet. Persze, majd a kövi. Ez amúgy vicc. Congratulations.
It's not the world record. You're right, that's not the world record. Where's the Yeah. world record? Oh, I guess it doesn't Ez a show kamera, up. It can't basz be. meg, It's mit a csinál? video, so Ezt ezek csinálták a játékot, azt se tudják, hogy kell kamerázni, basz meg. Semmit nem lehet látni. Mi ez most mi? Congrats. So yeah, that's Hold on, one I of better those go sleep. straightforward maps. Still a good one. Sure. I mean, honestly, sometimes the straightforward ones are the best ones. Sörek They're Monty. easy to watch. A few shake-ups. Nézd, egy sörek little, Monty. obstacles for a shake-up. I was entertained, and your play-by-play is amazing. Ezt tudjuk, hogy nem I'm sör. serious. If you win, we've got people. Hogy mindegyik akarsz külön csinálni? Winners. We're gonna Meg reach out. We're kiosztottam. gonna make sure we get you set up for your prize. Ja, persze There's csinálom. nothing else you have to do besides stand by the phone, and we'll give you. Ákos lehet mindig elbasz 20 kategóriát. De annyira akkor kurva. Érted, azért tehát, hogy ez nem egy ilyen verseny, hogy na, minden héten nyomnak egy ilyet, vagy tehát nem tudom, rendszeres ez egy 8 verseny van, érted? Óriási nyereményekkel, semmi mutatnak mindent, vagy próbálnak legalább. Lehetett volna az is, Még lass még is csak be, simán még lass is beállnak a be. végére, és akkor nézik, hogy ki érkezik meg elsőnek. Mint Mint amikor a csúszdán várod a, nem tudom, gyermeket. Van az a portál nem mi a faszom. Akkor ott kell berakni a célba a kamerát. Tehát itt nem tudom, egyrészt nem lassítanám, mert is igazából teljesen mindegy. Így is úgy is random. F's in the chat indeed. Én legalább haladna a mederbe a golyókkal, érted? I know him too. Az Portal Purgatory, igen. Hát nem, de nem azt olvassa föl, de bazdmeg, ide jön görgő, az fölgörget lassan. Race 1B. Race 1B. So I'm gonna go ahead and ask this question, okay? This is a deep one, I feel like. This is one that I need, okay? I need this one. Let's say that I knew nothing about Stream Raiders and very rarely, if ever, played, you know? Sure. Clearly not me, all right? Clearly not me. This Clearly is not for a you. friend of mine. Szerintem nem, Ferenc. What would you tell me if you wanted me to play and enjoy it like you do? Okay, wow. Stream Raiders, it's a battle game played in small chunks between your main content. So if you're a streamer, it's great as, you know, for downtime on stream, like right now, you'd set up a battle in Stream Raiders, and then while we were watching the next races, everyone could place units on the battlefield in the background, and then we could come back to it 30 minutes later. So it's meant to be played on the side. It's got RPG elements. It does little simulated battles. And Erős a monitor fényem, mondom, bácsi, biztos. your units with your community. I would also say that part of the Captain TV partner and affiliate program, you can become a partner. Jó, hát ez oké, és nyilván el akarják húzni, el akarnak mondani egy csomó mindent. Én csak azt mondom, hogy ha már elhúzzák ennyire, akkor érted, mutogathatnák úgyis akik benn vannak, hogy hogy lássák. Hát most a volumenéhez képest ez olyan, mint hogy elindítasz egy izét, és 2 perces timerrel, és kimész kajáért megkajálni, és így minden egyes versenynél így eljátszod. Yeah, there's a lot of those things that are Ja, amit most nem. Most, amíg beszélgettek, nem őket néznénk, hanem mutogathatták volna valaki, a körgethette volna a sorrendet. Például. Golyókat akar. Vagy már mutathatnak a következő pályát, hogyha már megmutattak mindenkit. The full-on, I guess, battle part of it, because that's the part that intrigues me. Like some streamers you see watching the battles and zooming in and getting into it, and others just kind of like it's like a side thing, not really watching it or whatever. And I would be somebody that would want to watch it. Like that. Mondjuk, ha van amelyik map, mondjuk a Battle Royale-os map lenne, az mondjuk poén lenne. De így csak, hogy végigmennek egy pályán amúgy. Az a baj, hogy spawn nem egy kirobbanó boss. Sokkal inkább egy kill streamer.
hacked together by some of our designers, and they did a really fantastic job with it, where you could place units, and then depending on what type of unit it was, it would transform into a specific tower. So certain ones would transform into fire towers, and other ones would transform into ice towers, and so you could place towers, and then the enemies were trying to get through, and you basically had to stop them. And you know, A mangós monstert szlopálják that's ki, something that we igen. may look to incorporate into Raiders in the future or other games. But yeah, there can definitely be a tower defense element. Also, just a lot of different events. We have the design team do a fantastic job coming up with just new mechanics. You know, for ways to buff units, you know, puzzles that you have to figure out where, you know, you have to place certain units in certain spots to get, you know, optimal battle clearing and things like that. So there's a lot. Hát ennél a Kassa Tibi nagyobb sót csinált volna. Raiders just does a fantastic job Kassa continuing Tibi. to innovate and just Kassa make, Tibi. you know, every event better than the last, really. Hell yeah. Jó, akármelyik nagyon nagyobb sót csinál ennél. I mean, I'm sure Nyilvánvalóan. this is like maybe the same thing with a lot of other people. I don't know. But I've been on the edge of Stream Raiders for a while. Like I said, I watch it from afar. I think it's cool. It's just I just don't know if it's something that will mix Szám, hogy well így with what I mire do and várna? everything. So Vagy így this Semmire nem minden várnak, egyes. beszélgetnek, has Breki. really kind of gotten me to dive in and Szóval look így at it. lesz Van egy egy- van verseny, egy- aztán beszélnek egy szekcióról, aztán még egy verseny, és még egy Nem értem, szekció. mit nem értesz. Van nekik ez a Captain TV, ők fejlesztik, van több játékuk, és ezekről beszélnek, hogy elmondják az embereknek, gondolom, hogy vannak ilyenek. Ezért beszélgetnek róluk. Which was a Remek. mashup between Yep. Marbles on Stream and Stream Yeah, it Raiders. was awesome. And we turned all of our base units into marbles and made them all round, and they would roll when they would move. So, I mean, that was just a cool Én is collaboration. a versenyt nézném, The art team, nyilván, the design de team, hát bring that all ez together. van. And I'm excited for us to be able to do more stuff like that in the future too. Yeah, and 'Cause just obviously Marbles on Stream is a sick game. Well, I think the collab was, it just like, I don't know, it just worked so well, man. It just worked so well. And that was one of the things too that got me to really look at like, oh man, the things that can go into this game in terms of like working with other creators and doing stuff, like it just got me thinking about the things I do on my stream and being like, man, if I got into this and got my community surrounded about it and hyped up about it, we could get certain awesome stuff that we enjoy from the stream into the game, and like, and all this little, yeah. So anyway, excellent. Thank you for your answer. Good answer. Thank you for your question. Let's see if I can remember what buttons I'm doing here. Back to the races, guys. Race 1B. So same prize, $250 plus worth of streaming equipment and gift cards. Most akkor mi? Nem is 8 futam van? 602 racers this time. So this is hard landing. Pixel Mit mondott said most? back in the day this was Race one of his 1B. top favorite maps. It's never changed at all. Mi? I don't know if his mind has changed about a favorite. De egyébként map tényleg az or not, utolsót kell but menni, I az remember utolsó him saying futamban that a long kevesebb time ghostly ago. lesz. This funnel, it's a minute long, so a ball won't go Kevesebb through ghostly this lesz. funnel unless a miracle happens, which it can happen. Hát mert attól függ, Where a hogy ball, hány, like, knocks into another one and hány goes down. tiketed van. Ja, és nem Yeah, mindenkinek it's van just a 8, really igen. long Ja, ja. funnel, and then we Hát go gondolom, fly így az ilyen through there, egyes and the izékben, az Nyolchoz egyes is szintűek either kerültek epic or be, tragic, a 8-as so versenyben, meg a 8-as Igen, és szintű. 8-asra sokkal több futamot kellett játszani a streamernek. Most keressük a Conti 1337 nevű játékot Itt nem is játszom. itt szerintem nincs benne. Meg gondolom az egyában, hogyha benne volt, akkor itt az 1B-ben nincs. Mert akkor kik vannak az 1B-ben? Hát akik nem fértek be, tehát hogy az 1A meg B az azért van Igen. külön, mert hogy ez mind az első körös. Igen. Csak nem tudtak beletenni annyi golyót egy izében, mert akkor És akkor ki jutott tovább, vagy akkor ki Akkor nyert? crashelni. Vagy több nyertes van? hát lehet, hogy akkor itt több nyertes. Lehet, hogy többje, igen. Az mondjuk... Édes faszom. Én ezért nem hallgatom, úgyhogy ezt- Én sem. A lot of these older Nem ones tudom, have miről history, beszélnek. especially with me, maybe not everybody. Mondom, senki más nem Played figyel. Amúgy nincs them az a a baj, hogyha million beszélnek, times csak just az a because baj, I've been around beszélnek, és forever. így I was around teljesen before the érdektelen, community nem? maps, so like it's just like ingrained in my brain, all of these different standard Biztos. maps. Nem hallgatom. But that's happened with community maps as Így well. a It just címet nem comes fogom down to megkeresni, playing the map nálad még nem over and akarom over and over, the hallgatni. ones that you enjoy the most Kétszer over and ugyanaz. over. But when Értem. Marbles first started, there was just the standard map, so and we were grinding our faces off. So it De was bazzeg, like, I ahelyett, got hogy- really used to all the ahelyett, hogy cinematic gesztikulál shots and the way végig, I like to bazzeg, do these ones, so
Ja, hát persze. Community mapokról beszél, meg... De nem, közben végigmutathatnál Ghostlikat, hogy valami lehetne. Hát igen, az így. De állítólag Árvine most ebben nem vagyok benne, mert az előzőben voltam, az egy A-ba. Just to make sure they were easy to watch for everybody. All right, guys, let's Sok do mindent this thing. csináltak volna. Race number 1B. 602. I should have started it like a minute ago because I mean this funnel is great, but it takes a minute for everybody to go down, so we just kind of hang here. It's a great shot though. This is one of the very first Azt mondta Ferenc, hogy kinda, like, látta, nem? cinematic shots I ever did. It's so good. Az előzőben. Szerintem. Ott voltatok, ott láttuk a kontit. Most nyilván nem látok, hogy 13-30, de mennyi az esélye van más konti is. Ez mit csinál? Nem tudom, beállításokkal baszakodik. I can even take us off the screen and make it look really good for the audience, maybe. Oh wait, no, that just gets rid of me. I didn't change that at all. But you know, you could in your mind's eye, you could see it, you know. Hát ennél még ilyen Hunter is izgalmasabban közvetíti a Ghostlit. So yeah, when there's a really long funnel like this, I just go into cinematic mode. It looks really nice. You can get mesmerized. Everyone's probably like, "Shut up, Spoo. Let us just look at it." I'm mesmerized right now, watching them kind of like converge. Így nyerni meg Conti a versenyt úgy, hogy benne sincs. Yeah, it's like breathing. Ez nem közvetítés, ez csak nézik és magyaráznak fasságokat. Ja. Már nem azt mondom, hogy közvetítség, de legalább akkor lássuk, hogy mi történik, vagy valami. Mert ezzel itt most egyértelműen a kinézetre mennek rá, hogy milyen faszán néz ki, hogy színesek a golyó. Yeah. Igen, csak így... Hát így azt akarják elérni, hogy akkor vegyenek skint az embereknek, hogy milyen fasza lesz majd egy ilyen színes golyó. Hát ilyen Hunter jó az. Jó, csak... Hát szar. A golyózás attól golyózás, tehát így... Ordinári feneket akarnak keríteni egy... Hát nyilván. Pincsi kutyának, aminek nem lehet. Vagy nem tudom. Hát jó, de ennyire vele már ezt az eseményt se kellett. És akkor... Nincs ez nézd meg, és egyszer leesik valaki és bemondja, hogy Shinbu, hey! És akkor a kettőnél több, és akkor we got all these balls flying off. Okay. Lots of people falling off in the back. It's either, you Na, know, az lenne menő, ha most elkezdene repgadolni és mondani mindegyiknek a nevét. De hát... És beért? És... Yep. Beért Looks is. like it's Nerdvania TV is taking this win. GG's. Még világrekordot is dönt. Lassan érdekli. Gyerekek, és akkor random benyomja ezt a 30 éves dudás bazd meg. Nyugi. Yeah, that's just what happened to, I think it was 5th place there. Scrubbing. Oh, there goes another one. See? Nem tudom, azért ha az ember community manager, még ha csak golyózás, és azért valami nagyobb hype-al lelkesedéssel. Jó van, azért nem annyira szörnyű. Nem azért annyira szörnyű amúgy, annyira. De most figyelj, amúgy... Így olyan ez, hogy ennyi Akkor szörnyű golyónál egy ilyen. főleg kurva nehéz közvetíteni. Most mi a fasz közvetítsen ezen, bazd meg, hát mennek Semmit, ne közvetíts, csak mutassa, hogy lássuk, hogy valami történik. Igen. Nem látunk semmit, megállt a végén, megálltunk a végén, egyszer csak beért valaki, beért valaki, megnyomta a dudát, bemondta a nevét, ez volt a... Most is alulról nézi nevekkel, rég beért 8 játékos, teljesen mindegy a többi, igazából mutassa a skineket, vagy valami, mint ahogy előbb mondtuk, hogyha arra akarnak rámenni, hogy vásároljanak. Hát, hogy mutathatná közelebbről, hogy kik érnek be, felülről, hát igen, hogy lássák igen, azok, akik igen. Beérnek. Tök mindegy, álljon be egy kanyarba. Az elválasztó. Vagy mutassa az utolsót. Én régen néztem a csávon sokat, mert még sokat Marbles összem is, és kb. Ugyanez a kategória volt, tehát az érzésem, hogy fogta, beült, aztán majd valami lesz. Olyan kimentek pisélni, miatt elkezdik a következő futam, hogy benne vagy? Sajnálom, szarvi is. Jézusom. Jézusom.
Mire a következő futam I don't know kezdődik, if we want fel to meg kell scroll a through this at pizzatészta. all, if anybody, Tehát annak 32 Na. óra kell. Hát azért mondom. Na hát, Most végig scrollolja. Vagy 72, azt nem 32. Na, végig, nem de még scrollolja ide végig. is ért Skyler szerintem. Nem Delivery-vel. scrollolja végig, ez sem, az meg. Miért scrollolnál, Conti? Végig akarta, vagy hát nem akarta, de mondta. All right. So what do you think? Jó, Ádám, de ez egy... Where am I going? Tehát ez Yeah, what do you egy think? óriási nagy, a játék készítője által szervezett, egy hatalmas nyereményekkel They just keep getting megtartott, juicier. So we are moving on to, a fejlesztőkkel együtt kommunikált, és az összes streamer által bevont Race total. esemény. And it looks like it's headphones and a Switch. A Nintendo Ráadásul van idejük, cards. So de még csak az se, hogy utána mennek szarjátékot játszani, és akkor nem görgetik végig, hanem beszélgetnek a semmiről. Tehát addig a háttérbe végig görgethetné csak úgy. Nem is kéne, csak egy görget a háttérbe. Because you're acting like that. You're like, why don't my friend doesn't have one. Why doesn't he have one? So you're Na, trying ugye? to win it and be like, you know, give it to them. Úgyhogy letolta az Yeah, I órára, agree. azt mondja, Why hogy don't ti you mennyire have one if you jobban don't néz. have one? You could give it to your grandmother. És így gondolta vissza, és tolta gyorsan. Persze. Better yet, if you're a streamer, which you are if you're in this race, you could give it away to your community. Imagine that. That's what it's about right there. All right. Race 2. Szemüvegben elviselhetően? Tudod, hogy elviselhető? Még Breeze volt. Hang nélkül. Marbles about, I don't know, anything. What comes to Yes. mind? Let's see what comes Na, to történt mind. valami izgalmas. Aha. You're obviously known for marbles. Bement az Bemutat- 1B futam. Bemutatták a pályát Töviről hegyire? Nem, most Igen. azt sem mutatták be szerintem. Álmod most nem volt. Sajnos Hoztam- elmarál. You know, Most not ott felvett really az El Bundy anymore, post. but, like, there's Én something inkább about hoztam this- magamnak like, I egy just kis love the game. faltogatott League of Legends. I kukoricát, don't meg play egy it all másfél anymore, but liter I love vizet. League of Legends. I love TFT. I went down a long route of competitiveness. Gondolkodom, hogy I lehet got kis to a point segélyponttal where a it was, like, kukoricát. done, but I still go Ez már in hajnali once in a while, 6-ig? play for fun, some 10-kor of the sort of kezdődött. stuff, so I Egy absolutely meccs. love the Kukoricá game. nem volt amúgy a Fortnite's legjobb another one of ötlet. those things. I was crazy about at one point. Nekem Now bajos it's van. just kinda here and there. Nekem is, meg kurva melegem tőle. Na, And legalább most már megtudtuk, hogy LoL-t is szereti, meg a Fortnite-t, meg a TFT-t is. there's some old school Na, az point milyen and click kajó. games Az that I fú. really love that are nostalgic. Like Az a szerencs, Full hogy Throttle, nyilván or, egyiket se The csak Day of the Tentacle, így lehet meggyőzni az embereket. King's Quest, Space Quest, all these like old games where you just kind of go on adventure. Na most point and aki- click stuff. Aki azért ugrik rá So az I'd say, I egészre, guess those. mert a csáva mondja, hogy fú, amúgy Yeah. Szereti a Fortnite-ot. King's Quest. a Forti kurva jó. Biztos, hogy van Good olyan. answer. I like it. I really like Also- RTSs too. I'll go Okay, with a full de one ezt because, elhiszem. like, Warcraft, Yeah, yeah. the old Warcraft and Starcrafts really are nostalgic as well. Super And again, fun, yeah. it's weird because these are all games that I don't really play anymore, but I That's love okay. them so much. That's okay. Like Nincs itt Conti, most kell csúnyákat mondani. in your heart, and Right. but there's not a space in it in your life for it anymore. But it's in your heart. Right. And that's it's shaping your love for future stuff. That's true. All right, we're gonna do the paperclip. 873 racers. Here we go. Boom, boom, boom. So this is 875. a laps style track, meaning Okay. they go in circles. You know, I can set it up as many laps as I want to do. Basically, I think I'm gonna do 4, and then they go around. Boom, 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 boom. So instead of just point A to point B, you're gonna be going around in circles. This is something big in marbles right now is MSLA. It's like a NASCAR style event that community manager Ender's World puts together. So they do like 400 laps, or it's always different, but 400 laps. So hundreds of people come around and they just, it's like a NASCAR event. It's super cool, but it's built with Na, itt marbles. vagyok. Yeah. Yeah. Na re, Tudod Nem mi a késtem titok? le, ugye? Ádám. Nem regisztrálsz Én semmire. nem mondtam Ádám sose, hogy az jó. Én mindig mondtam, hogy szar. Én azt mondtam, hogy aki szeretné, hogy kapjak valamit belőle, akkor az regisztráljon. De én nem mondtam sose azt, hogy jó. Just around in a, Hú, ezzel nyomtuk mi is, Conti. in a circle here. na, We're gonna do And how many 4 laps laps. are ebbe benne vagy? We're gonna do 4, yeah.
Hát gondolom benne, ez már a második. Most nem 873-an vannak, ez nincsen szétszedve most, mint az előző. A Gamibo az tényleg nem rossz. Mármint, és erre nem lehet például mit mondani. Oké, Ádám, tudjuk, hogy téged terroristának mélyegeztek, de... Még nagyon nem tévedt. Lehet Ádám írt valami csúnyát megjegyzésbe. De az olcsóbban tudsz venni a játékokat, és az egyik legolcsóbb oldal, azon nem lehet mit mondani. Ádám csúnyát? Ádám a 0,01%-ba tartozott bele valószínűleg. Valakinek annak is kell lennie. There's a game, or not a game mode, but there's a setting you can turn on where there's actually a pit maneuver you can do, so your ball will start annyira szar a Shadow Legends, Ádám, hogy pénzért lehetett volna, vagy pénzért csináltam volna már Raid Shadow Legends-es streamet, de annyira szar, hogy nem akartam. Pedig azért kéne a pénz. Jézus. Ki kéne egy donate volna, hogy x dollár, hogy ne kelljen játszanom a Rage-et. Légy szíves, mert kell a pénz. És muszáj lesz, hogyha nem adtok. Nektek is nézni kell, nekem meg játszani, bazd. Figyelj, lehet Kontinak már ilyen, tudod, ilyen 10 millió forintos ajánlatokat adnak, tehát egy ergo ilyen 5 eurós ajánlatokat, és így Konti meg egyébként őszintén mondom, hogy nyilván megérné, mert most játszol vele szar. És nyilván mondod mindenkinek, hogy jó van, regisztráljatok, létszi, mert akkor azért kapnék. Hát hogyha most ez attól is függ, alapból adnak valami, alapból nem sokat adnak, de hogyha X ember beregisztrál és megcsinálja a tutoriát a level akármeddig, akkor utána azzal arányosan többet adnak. De ugye mondani kell, hogy jó van, töltsétek le, és tudod, hogy szar, én meg azt nem szeretem mondani, hogy na jó van, töltsétek le, azt nyomjátok, úgyhogy tudom, hogy szar. De úgy se értenek magyarul, valószínűleg múltkor is elmondod, hogy szar, de azt hittem, hogy töltsétek le, meg kell a pénz. Na, de hát Synthroxin úgy vannak a többiek ezzel, hogy ők bemondják, hogy nyomjátok. Nem tudom, ők igen, csak ez olyan sok ember inkább úgy van vele. Hát nekem igen. Mások úgy van vele, hogy kap érte pénzt, azt akkor úgy nyomassátok. Beszállja, hogy ennyire rossz vagy nem. Mielőtt elkezdtem PUBG-zni, volt egy másik játék, ami nagyon, tehát ilyen full jó, azért nem ugyanaz Synthroxin, hát az biztos nem fogom csinálni. És azok ott nyomták, hogy ez nagyon fasza. Pedig ők is látszott rajta, hogy tudják, hogy szar. Olyan hol van Last Man Standing, meg mi volt a neve, basszony. Annál rosszabbakkal is játszok ingyen. Ott van Conti, látom. Melyik volt rosszabb Ádám annál ingyen? Nem tudom, én se teve amúgy. Legalább akkor az elsőt követhetné, amíg tart. Utána meg bárkit fölülről mutathatna, de ez most mutatja, hogy színesek a golyók. Az hát abszolút a látványra mennek. Hát ezen senkit nem érdekel már a látvány, hát az első körön megláttuk, hogy mi a látvány. A Cuphead mióta szar, Ádám? Haló? Mi a Cuphead az? Hát szerintem a kis Ádámnak tetszene a Cuphead. Nekem sem be annyira a Cuphead, hát nem, csak hogy azért a Raid Shadowlands-hez hasonlítjuk, nem? Aha, hát szerintem annál sokkal nehezebb, mint egy... Nem, abszolút nem. Mi? Van benne mód. Ilyen basic mód, ja, ami szuper egyszerű. Igen, simple. És amit nálam láttál, az az, hogy én árat csináltam meg a közepes nehézségen. De van könnyű mód, és nem is kell árat csinálni. Én is játszottam vele, de az szuper nehéznek tűnt nekem. Nem tudom, hogy milyen fokozaton voltam. Ráadásul azt a két Ádám tudna játszani. Sima dodge-al. Tudnál két Ádám egyszerre játszani. Ja, hát én is haverommal játszottam. Ja, az ugye nem rosszul úgy. Sok különböző power-upok, amiket ki lehet próbálni. Biztos nem fog szerencsé játékot streamelni, az a legalja. Na az meg, fú, te. Azt végképp nem értem. Annál tényleg jobban. Mit használjuk? Hát azt se látjuk, hogy ott vagyunk-e. Na, most legalább mondtak valamit, igen. Buju, igen. Jó van. És most akkor... És megmondták és begyorsították, hogy... Fujijin kigyorsít, Hemet után lehagyta, és Fujijin a negyedik körét megtalálta. Én az is benne, hogyha random mondaná azt, hogy ki az első, nem? Szerintem. Persze. Nekem.
Spotman's moving up on the inside edge. Na, most legalább valami van, de föl, mint hogy kicsit fölé lett volna a gyerek. Még Dani nyomja a szerencsejátékot? Dani szereti a pénzt, de szerintem Dani is streamel szerencsejátékot. Nem Foda alapjáraton legalább nyug. Hogy szerencsejátékozzon? Arra van kint Donóból. Volt neki PS-re is donate goal, nem? Igen. Hát Tonyik, 10 körül, nem tudom. Hát ez most mi tényleg a legalja amúgy a szerencsejátéket mi. Főleg ezek a slotos izék. Hát mi bazdmeg ott ül a gyerek, kapott pénzből tekergeti a gépet, azt tudjuk, hogy egyébként az egész egy kurva nagy szar. Ráadásul még addiktív is, rossz értelemben. De tudod mi a legdurvább az abba, Konti? Hogy ott van de még leveszi, érted? Még leveszi azt is, hogy ki az első 10, bazd meg. Igen. Ott van az autóról, a slotoknál. Hogy megmutassa, ez borzalmas, ez itt ez borzalmas. Hogy milyen fasz a fényesek a golomlisok, amiket a kokainos kurvák fényeztek ki nekik. Na, végre megmutatta, ott vagy? Nem vagyok. Jó, de ebben már csak 873-an voltak. Tyler golyóit kokainos kurvák fényezik, vagy mi van? Hát de most nem is láttuk, hogy ez mi. Hogy ez most 1C vagy 3D vagy... Nem, ez a 2B volt. Vagy mi 2... vagy igazából 2 volt. Második. Oda volt írva valahova? Nem voltam. Nem, szerintem most egyszerre nyomták. Én szerintem, hogyha a saját pénzben nyomná valaki, akkor is szar, vagy akkor is gáz nekem. Úgy ez a szerencsejátékozás. Világi szarban a nap végén mindig a ház nyer. Én azt mondom, hogy ha nem szponzorált, nyilván akkor se feltétlenül izé, de hogy akkor így azt mondom, hogy nyomja. De az, hogy ilyen szponzoráltam, hogy nem is a saját pénzét, hanem a tétjátszál, és akkor... Ja, előbb nyomnék pókert. Több értelme van. Tényleg az amúgy beleesik ebbe a kategóriába, hogy a póker streamelsz még a saját pénzedből, azt mondod gáz? Hát ez megint más azért. Hát azért ez eléggé más. Csak kérdezem, hogy arról milyen megítélés. Nem, az nem szerencsejáték. Például. Hát jó, azért az is szerencsejáték, de... Annak van besorolva, de most... Most erre azt tudom mondani, hogyha azt meg kéne mondani most így, hogy belefér, arra azt mondom, hogy belefér. De nem az, amire azt mondom, hogy na izé. Nem az, tehát nem egy követendő példa, jó példa, vagy akármi. Igazából most az, hogy a játszásra, a buzdításra annyira jó, de most érted. Itt vagyunk. Nem tudom, nehéz ezt megmondani, érted. Azért egy pókernek igazából azt mondom, amíg az, aki csinálja, tudja a határt és felelősségteljesen csinálja, addig igazából semmivel nem lenne gond. De mivel streamelsz, az a kicsit befolyásol azokat, akik nézik. És ez egész hát mindenki tudja, hogy milyen. Most a játék is lehet ennyire addiktív, az se jó. De azért abban nincsen annyira, nincs ez az, hogy nem tudom, tehát hogy... Hát ezeknek ez a lényeg, ami Zotya ott legalább a pénzt nem veszted el. Nem tudom. Igazából a póker se annyira. Which is another clean classic race. Okay. A lot of these early ones, I just wanted to keep it clean and arra is rá lehet függni. Most ennek sokkal nagyobb mélysége van, mint egy slotnak. Szóval én azt mondanám, hogy ez... Tehát ezt lehet mondani, hogy sok mindennek nincs hely Twitch-en, de hát ennek nagyon nincs. Ja, szóval az én szememben, aki főleg ilyen slotsot streamel, az ilyen nagyon-nagyon nagy mínusz. De hát kit érdekel. Igen. How many are there now? Like how many different styles are there now? There's like 23 or 24 units now. And my favorite is actually one that's coming out.
that I made a joke about like years ago, and I was like, we should just make a unit that does this. So anytime I'm playing any RPG type games, I always play assassins. Generally, characters that go invisible and can just like do burst damage. Rogue style. I'm very roguey. I know a lot of people don't like that. That's okay. You can hate me if you need to. So I said we should make a character that teleports around the battlefield and does burst damage and just kills units in one shot. And I was joking when I said that, and now it's basically gonna be a unit coming out in the game. Hopefully I'm not leaking anything there, but yeah, it's not quite gonna be that powerful, but it's just funny that like it was something that Breeze Walk, ez az önmegtartóztatás. Maximális respekt. FLD nagy teniszes. Tenisz van, FLD. FLD nagyon tudja. It's okay, I leaked something the other day. I wasn't sure if I was supposed to or not, but I did anyway. I didn't even ask, I just did it. Gyere. Well, that's it. Everyone from the Captain TV community, if you're here, you got first look access. So thanks for being here. Nekem is volt olyan haverom, aki csak akkoriban ez amikor volt, akkor még Kosnál voltak ilyen játékgépek, a kockás gépet, meg mit tudom, mindenki vágja kb. Aki járt akkoriban. És ez amikor így... Így tudtad, hogy nem lesz jó vége. Tudtad, hogy nem lesz jó vége, de nyomta. Volt, amikor nyert, és akkor na mindenkit meghívott, meg volt, amikor nem nyert, köpködte a gépet, meg rúgdosta, már váltotta, az dobta, nyomta bele a 20-ast. Hozzá se lehetett szólni, nem lehetett neki megmondani, hogy ne hagyja abba, meg itt tudom én, akár ott volt, ez egész pénz elment. Hogy ezt akárki mondta, az ez kurva nagy, hogy ezt kivették amúgy a kocsmákból, ez kurva jó dolog, mert ez rengeteg ember megbaszta szét az életét, akik lehet, hogy amúgy az internetre nem tudnak regisztrálni, meg ott nem akarnak vele baszakodni, meg nem ad olyan élményt, hogy én is játszottam ilyen játékgépekkel, és tökre más ütni a gépen a gombot, mint nyomkodni a billentyűzetedet. Hát figyelj, nem egy tanárom mondta, hogy egyébként sokaknál nagyobb függőséget okozott, mint az alkohol. Főleg vidéken, ahol nem volt más szórakozási lehetőség. De egyébként ez a képes, ez még szerintem még jobban is, mert ugye folyamatosan pörög, és folyamatosan lát, amit Szergej írt, hogy folyamatosan nyersz, de kb. Nem nyered vissza sose. És így hát igen, dopamin az, hogy igen, meg dopamin az, hogy ott kiírja, hogy na nyertél, és akkor megint nyer. Folyamat nyersz, dopamin, utána meg nyersz egy nagyot, aztán akkor ezért nyertél, kurva jó, még jobb. Na, nézd meg rész 3, és ott van, hogy 642 ember, szerintem megint ketté vették. Szerintem meg nem. Nem vetik ketté, hát egyre kevesebb van. Már rész 3 kevesebb van. A másik nagy probléma az is vele, hogy nincs olyan hatalmas negatív hatása. Nyilván az életedre hosszú távon van, de úgy rövid távon, mint mondjuk az alkoholnak, vagy kábítószereknek nincsen rövid távon hatása. Jó, de hogyha meg most ezt átviszed a Twitch-re, akkor hát ennek piálni se lehet, ugye? Tehát most... Ezt sem mondanám, Tihany, ez fasság, amit mondtál. De most a fiziológiai hatásra gondolok. Nyilván ideges vagy stb., de azért az nem olyan, mint egy másnaposság. Hol van Takács, a dopamin szakértő? De az alkoholnak nem az a hatása rád rövid távon, hogy másnapos vagy, hanem hogy agresszív leszel. Esetleg néhány ember, most nem mindenki nyilván. Nem tudom milyen hormonokra szabadít fel az alkohol, de ugye ez egy dopamin, ami ugye hát addiktív lesz tőle. Na mindegy, szóval nem lesz szerencsejáték, az biztos. Aki slot, az slot. Mármint, jaj. Samsonite. I was way off. Oh, we got two jumpers out front here. Look at that. They jumped down into the funnel. Mit csinálnak ott kettő? Amúgy, tehát hogyha belegondolok abba, hogy itt tényleg mi az a csimóta korunkban még pont ott voltunk, hogy még az tudtunk dobálni ezekbe a szarokba. És szerintem, hogy amúgy, ha ott, akkor itt nem veszik ki, akkor nekem szerintem amúgy most step haverom lenne, aki ebben nagyon csúlyán belecsúszott volna. Én mindig láttam egy Bélabás. Voltak, akik nagyon rajta voltak. Hát úgy érted kellene, hogy a haverja vágod. Hogy Bélabás haverja, ugye? Hát ugye azért az is, hogy milyen helyeken voltak. Debrecenben például a buszvégállomáson, konkrétan a buszvégállomásban belül volt egy kocsma,
De nem a kocsma területén, hanem buszvégállomáson volt egy félkarú rabló. What type of fanfare happens if a new record is set? Emlékszem, mikor bekerült a kedvenc kocsmánkba egy ilyen Fruitran nevezetű játékgép. Ott valami nagyon el volt baszva, mert úgy levettük, mint a szart, de tényleg, nem tudom, 2 hónapig volt ott és elvitték. Mert hogy kifosztottuk az egész. Nem tudom, hogy mi a fasz csináltak vele, de hogy így az volt, hogy mindent elnyertünk tőle, és el kellett vinni, basszani. Akkor most megtudtuk, hogy Skylernek az első... Ott voltam, Gesz, láttam. Most vagyok a baloldali kanyarba. A forgóba? A baloldali kanyarba vagyok. Ó, és még fogadás értünk. Úgy állították be, hogy az elején többet lehessen vele nyerni, és akkor utána idővel visszábbállítottak rajta, hogy az emberek miután megszokták, hogy tudnak vele nyerni, ugyanúgy dobálják bele, mert megszokták, hogy nyerni fogunk. Ja, lehet, de csak ezt elfelejtették visszaállítani, és inkább elvitték. Nekem ezekről mindig azt fog eszembe jutni, hogy az Angyalbőrbennek van egy olyan része, amikor egy ilyen izét üzemeltetnek. Ilyen illegális játéktermet. Ez amúgy nagyon beteg, hogy ennyi golyóval játsszák, így ez nem... Igen. Ennek próbálod nézni is. Agyrák. De most egyre kevesebb gólszín lesz. Ja, látszik, aha. Hát most már csak 600 volt. 200. Ja. Hát Az elsőben 800, aztán előtte 1200. Most látszik, most nagyon kevés. Ilyen kevés még sose volt. A valószínűség számítás szerint Szergej számít. Nem? Hol vannak a valószínűség számítók? Szergej? Hát nem, hanem az, hogy régen nem nyert valaki. A valószínűség számítás szerint számít, nem? Heck yeah. Nem lehet, mert nem így működik Morfina. Ákos amúgy, ez igazolom ezt a taktikát, mert olyan állom. Jó, mindegy, igazából ez csak fasság volt, amit mondtam Szergej olyan szempontból, hogy tök mindegy, mert hát aki játszik, az veszít, kb. Ezt lehetne mondani. A kultosságok mindig tudták, hogy mikor volt az utolsó nagy nyerés. Amikor elő kellett menni a leghidegebb aranyfálcánt a hűtőből, meg... A leghidegebb aranyfálcánt? Mi a fasz? What's a nose beer? Igen, ez tényleg amúgy egyébként visszatérve az egészre, ez nagyon rezidens. I don't know, but nose beers if you're in chat, like, hát ez borzasztó. Hát én nem is tudom most mit csinál, ha mi nem lennénk itt. Like maybe you're doing like a keg stand. Not that I've ever done that. Jó, itt vagytok. Conti mit mondasz? Conti csak csendben ül. Csinálni a streamről, hogy nyomják ezt. I don't know. Beer, maybe there, I mean, do people drink beers through the nose? Is that a thing people would do? I could see some crazy person doing that. It does. All the bubbles. De amúgy ja, tehát ez tényleg, ez valami gusztustalan dolog, amikor na, hát és akkor ezt streamelik amúgy. Hát azt mondom, hogy fiatal embereket veszel rá, lehet azt mondani, hogy jaj, de hát ki van téve 18 plusz, meg amúgy is 18, de az üzenetet küldött, hogy tök mindegy, 18 felett is szar. Az üzenetet küldött, hogy te ezt csinálod, ne csináljátok, de hát te csinálod, bazd meg, tehát akkor mégis az üzenet, hogy 18 év alatt ne is nézzük, ne csinálod, de te csinálod, és az üzenet, hogy te csinálod, az azt jelenti, hogy te csinálod, bazd meg, érted, mit mondok? De egyébként... Tehát akkor mégiscsak, lehet, hogy nem jó, de te csinálod, tehát akkor végül is lehet, hogy mégis jó, mert te csinálod, te csináljátok. Azok a szájtok, amiken a magyar ilyen streamerek játszanak, azok egyébként valamilyen kaszinóhoz kell, hogy tartozzanak. Nem tudom, hogy van. Én tudtam, az monopól helyzetben van az állam a szerencsejátékterén, mármint, hogy nyilván nem mindent ő üzemeltet, de hogy ő felügyeli. Nem lehet csak úgy kaszinót nyitni. Yeah, that Pirates thing sounds pretty cool, honestly. Hát igen.
Ezért nem lehet például Magyarországról, mint én PokerStars-on játszani. Hivatalosan nem tudsz Magyarországról PokerStars-on játszani. Kovrász azért néha látszik, hogy azért szofisztikáltan adja elő. Just hopefully a really amazing experience. I'm excited. We've done some internal playtests. We've done some alphas for some of our streamers in our community. So nem I'm excited to get it in the hands of more people and 20 get éves more streamer feedback. kölyöknek fognak utána menni, hogy vajon megfelelően van-e ott minden. Nyilván az államnak nem célja, hogy ilyenre költsön pénzt meg energiát pazaroljon rá. Ja, de a magyar streamerek azok tehát azok magyar oldalakon játszanak, mivel azok támogatják őket. Hát nyilván. Nyilván ott játszanak, ahonnan kapják Meg a nem pénzt, hogy nyertünk pörgessenek. During our tests, we're playing both, which is really cool. And then there may be some streamers where it's like, oh, I'm just gonna play Raiders today, I'll play Pirates tomorrow, or maybe I like one more than the other, that's okay nem too. szívelik, de So szerintem there might be some streamers az that pont play ugyanolyan Raiders rossz, on the hogy side, a Pirates on the side. Az There's FLD. streamers who main game both of them and just nyomatják swap off. például, So hogy Amint, you know, tehát, it's hogy really whatever our erre community nem is tudom, wants to hogy do, nem, what they ez nem ilyen like egyszerű, the mert most. nem az, hogy ez egy megoldás, Be able to tehát, hogy design in a way that kind of works for tehát, hogy az. Tehát, hogyha azt nézzük, hogy igazad van, de attól még nem az, vagy nem tudom. Tehát, hogy érted? Yeah, maybe I end up. Tehát ezzel maximum inkább az, hogy kiúzod magad a felelősség alól. Yeah, so it's 94 people in this race. So yeah, the Hát, trifecta amúgy, of the ja. Raiders, the Pirates and the Marbles. Szóval visszatérve, nyilván nem csak az online szerencsejátékok. Amit persze, dönts el mindenki, fel legyen saját felelőssége azzal, hogy mit akar csinálni, mit csinál, de mégis azt az üzenetet küldi, vagy küldöd. Már csak 94-en vagyunk? Haló? Az úgy keresik meg kontit? De ez valami bónusz. Milyen bónusz? Bónusz rész? Milyen bónusz rész? Csönd már! Oh, you can't hear it right now. Though. Hold on. Oh, you can't hear it? Nice. No, I can't. Oh, you can't. Wait. I might be able to. Nem, FLD, ez nem ilyen egyszerű, hogy te gondolod, mert tehát, hogy az emberek látják, te csinálod, ezzel azt az üzenetet küldöd, hogy oké, dönts el mindenki, még azt is mondod, hogy nem jó, de te csinálod, tehát ez így okés. Tehát hiába mondod azt, hogy mindenki majd eldönti. Igen, ha ez működne, De amúgy akkor most nem valami lenne jót ennek fel- célközönsége. Hozta fel az előbb a tipmixet, de például a tipmix az megint egy olyan dolog, hogy most én a tipmixet az valahol amúgy majdnem, hogy a póker környékére raknám. Tehát ahhoz tipmixen tényleg jól tudj mondjuk összerakni mixeket, ahhoz kurva sok utánajárás, kibaszott sok meccsnézés, kibaszott sok info, összeszedés, tehát ahhoz nagyon-nagyon sok minden kell. Kurva Ez nem ilyen egyszerű, hasonló mint kategória, mint a kriptózás. De mindegy, visszatérve, tehát arra, amit FLD-nek akartam majd mondani, tehát az, hogy ez így egy dolog, most ez olyan, hogy mit tudom én, nem tudom, nem akarok szarhasonlatot mondani, de nem tudom, vannak zenészek, és azt akkor látszik, hogy mit tudom, ott piálnak, akkor azt az üzenetet küldik, hogy bazdmeg a piálás, ez egy ilyen tök okés dolog, jó piálni, meg mit tudom én. Vagy nem tudom. De most, hogyha egy sportoló is ott szerencsejátékozik, meg nem tudom. Tehát ez egy olyan dolog, hogy oké, mindenki döntse el, ez az alap nyilván, de hogyha attól még van egy... Tehát, hogyha főleg egy nagyobb streamer vagy, akkor kicsit ez egy olyan dolog, hogy így nem az, hogy példát kell mutatnod be, azt csinálsz, amit akarsz meg, ami belefér. Csak attól függetlenül, hogyha ezt etikusan vizsgáljuk, szerintem, érted? Tehát egy kicsit így, nem is az, hogy példát kell mutatnod, de érted? Tehát, hogy amit csinálsz, az így meghatározza azt, hogy nem értitek, vagy érted? Szerintem a Conti holnap elkezdene slotozni, De elég sok embert veszítene. De most nem is ez a lényeg, hanem... Meg pénzt. Pénzt. Ki mit akar hallani? Nekem mindegy. Na, ez amúgy milyen Barákos. Nem tudom, ez a bónusz rész amúgy. maga a pályázt teszik, ez már... Amúgy próbáltam hallgatni, hogy mondta pofázás, de nem hallottam, hogy most De hogy nyertem Hú, mekkora előzés volt, basszony. Azt most nem ürül, aki ott elő volt. Igen. De most mi ez a bónusz Mekkora rész? előzés volt. Jött egy drop, kaptam 5 community coin-ket. De mi ez a bónusz rész? I am worth it. I know you feel so bad sometimes because it's like, oh, this person's killing the Én race, and próbáltam then they get hallgatni. caught up and someone just takes it from them. Oh man. Köszi Szergej, kösz, kedves. Ferinc, én értem, amit mondasz, csak így
Biztos, hogy FLD, biztos, hogy ez. Hogy mi? FL? You were talking about having to re-upload maps with the new Hát a season. kockásgép, amúgy Oké, mondom, Feri. mi is szerettük ütni a kockásgépet, szerettük volt. De nem, most érted, most de tényleg, amit Ákos mond, amikor most így nyersz, tök mindegy, olyas valaki amiatt elkezdi, most oké, te leszarod, mert ki mondtad, meg nyilván mindenki döntse el maga, de mégis attól még emiatt valaki lehet, hogy emiatt lehet, hogy valaki otthon eljátsza az összes letont. Igen, lehet, Mint hogy amit valakinek igazából pont ennyi Zotya is kell, hogy írt. klikkeljen valami, és akkor már tolja is. És akkor jó van, te leszarod, de hát attól még, na hát... És hiába van kiírva, hogy fú, gyerekek, ne mértékkel, meg mit tudom én. Let's see. Rigged, I didn't win. Sorry. Az a baj, hogy iszonyat könnyű, még akkor is, hogyha amúgy relatív erős személyiséged van, vagy erős akaratod, vagy nem tudom, akkor is kurva könnyű rácsúszni erre, hogyha neki kezd